Na ez viszonylag egyszerű, nem haladtam meg szellemi képességeimet. Kijöttem a nyugatiból, felszálltam a 6-osra, de azt is elmondta az illető nagyon okosan, hogy miket fogok látni útközben, és abból már tudom, hogy közeledünk jobbra, ilyen tornyok, balra, amolyan nagy házat, kis házat. Ebből semmit nem láttam. És kezdett gyanús lenni a dolog. Megkérdeztem valakitől, hogy ebbe az utcába én eljutok, ha a végállomásig elmegyek. A megbocsátó mosoly jelent meg a illető bácsi arcán, ami gyanús volt nekem, és azt mondta, hogy eljutsz, fiam, a következő megállomás szálljál le, aztán menj át a sineken, és ellenkező irányba. A másik megállomásunk, ott megtalálod. Jól megtaláltál ennek. Az irány volt még. Minden stimmelt, meg volt a nagy jó szándék is, pontos magyarázat, csak rossz irányba indultam el. Nos, ebből a történetből én egyebek között azt tanultam meg, hogy lehet változtatni az életünk irányát. És az nem szégyen, ha valaki rádöbben, hogy nem biztos, hogy ebbe az irányba kell nekem tovább haladni. Nem biztos, hogy azok a dolgok a legfontosabbak, amiket eddig a legfontosabbnak tartottam. Lehetséges, hogy valamiről elfeledkeztem, vagy valamit nem is tudtam. Olyan kedves az, ahogy Jézus türelmesen, tapintatosan, fantasztikus pedagógiával új ismereteket is mopad ennek a két férfinek, és nyitogatja a szemüket, hogy nagyon szűk a ti látókörök, de ezt nem mondja, nem bántó, semmi bántó nincs abban, amit melléjük szegőkben mond nekik. Nem szidja le őket, nem mondja azt, hogy felnőtt embereknek lehetne annyi eszük, hogy nem, ez annyira nem jellemző az Úr Jézusra, hanem fölragyogtat egy új lehetőséget előttük, amire addig ők nem is gondoltak maguktól. Meg emlékezteti őket néhány olyan ismerete, amire emlékezhettek volna maguktól, de hát nem jutott eszükbe. És ez bármelyikünkkel előfordulhat. És nagyon kedvesen, nagyon türelmesen, mint egy fölemeli a tekintetüket. Ugye lógóból, csüggetten, lefelé nézve mentek, és mindegy az álluk alá nyúl, és azt mondja, hogy nézzetek messzebe, tágasabb horizonton belül tájékozódjatok. Nem ott lent van a valóság. Ez a valóságnak egy része, hogy keresztre feszítették azt a Krisztust. De azóta sok minden történt. És sok mindenre emlékezteti őket a Bibliából is. És olyan megható az is, hogy oda csatlakozik hozzájuk, és mint olvastuk, velük együtt ment az úton. Majd holnap szeretném elmondani, ha élünk, hogy lépett oda mellé az Úr Jézus, egész valóságosan. És velem együtt jött egy ideig az úton, hogy aztán én egy másik úton folytassam tovább az életemet, mert az lesz jó nekem, meg az lesz jó másoknak. Csak én nem tudtam addig, hogy másik út is van, meg hogy lehetne oda átmenni. Viszont az első tapasztalatom az volt, ami ezeké is, hogy aki mellé egyszer odalép az Úr Jézus, és aki nem zavarja el maga mellől őt, hanem hallgatja, mint ahogy tényleg szinte itt áll, mint a szivacs a vizet, Jézus szavait, annak az első élménye az lesz, hogy akkor én soha többet nem leszek egyedül. Mert sok keserűségünk, reménytelenség, süggedésünk mögött ez van, hogy az ember bizonyos élethelyzetekben, és néha nagyon gyakran átéli azt, hogy igazán nem ért meg engem senki, még a hozzám legközelebb álló sem. Vagy igazán nem vagyok én fontos senkinek. Olyan keserűen mondta a múltkor egy fiatalember, hogy ha itt fölbuknék, és aztán innen visznek a hullaházba, senkinek se tűnne föl. Nem vagyok én fontos senkinek. Na lehet, hogy nem ilyen erősen, de ehhez hasonlóan átfut rajtunk ez az életérzés. Különösen, ha az ember csalódik másokban, néha azokban is, akik a legközelebb vannak hozzá. Ha kifecsegik az akait, ha kiderül, hogy nem számíthatott rá, éppen akkor, mikor kellett volna. Úrrá lehet az emberen az. Aki Jézus Krisztussal találkozik, és kialakul a lelki kapcsolata vele, annak az egyik első nagy élménye ez, hogy én soha többet nem leszek egyedül. Ezt átéltem az édesanyám ravatala mellett állva is, átéltem, mikor anyaszülők mesztelenül leszíjaztak a műtőasztalon, és ott tanácskoztak még, hogy akkor végül is mit csináljunk vele, ez a mondat nagyon
rosszul esett nekem, hogy előbb kellett volna ezt eldönteni, és átéltem a szívem mélyén, hogy Úr Jézus, köszönöm, hogy én itt se vagyok egyedül. És ezek a drága orvosok csak azt fogják velem tenni, amit te jónak látsz. Te tudod irányítani őket is. És csodálkozott az altató orvos a fejemnél, aki szólhatta, hogy az áldozatot addig, amíg észnél van, hogy maga miért ilyen nyugodt, nem nagyobb a pulzusa, meg stb. Mert nem vagyok egyedül. Tudom, hogy valaki a kezébe vette az én kis műtyőke életemet, neki nagyon fontos vagyok, neki valami konkrét célja van velem, amíg azt el nem éri, addig életben maradok, ha meg azt elérte, nincs értelme tovább élnem, és az ő oltalmára mindig, minden helyzetben számíthatok. Nem én rendelem meg az ő segítségét, ő vett kezébe engem, és én azt akarom, hogy ő használja arra, amire ő akar. Mert ő mindig jobban tudja, hogy mi jó nekem, mint én. Ezt évtizedek alatt nagyon határozottan megtapasztaltam. Nos, ebből éltek át valamit ezek a férfiak, és miközben Jézus beszélt hozzájuk, kezdett gyógyulni a lelkük. Kezdett derengeni valami világosság. Ez a világ egyre inkább növekedett. És ők, akik szembe a lemenő nappal nyugati irányba haladtak, és egészen rájuk esteledett, mire hazaértek, átélték azt, amit a Biblia Jézus Krisztusról mond, hogy ő a naptámadat, akivel följött az igazi világosság erre a világra. Kezdték világosan látni, hogy kicsodák ők magukban, ez a kifejezés többször előfordul maguk között, kik lehetnének ők, ha hallgatnának erre az ismeretlen entitásra, mégiscsak van értelme talán élni, de mi is az élet értelme és célja. Először csak derengett, aztán egyre világosabb lett a számukra, és majd látni fogjuk, hogy a végén még ők maguk is elkezdtek világítani, és másoknak is hinni tudták ezt a világosságot. Van egy szép énekünk, az mindig eszembe jut, amikor ezt a történetet olvasom a Bibliából. Két sor így hangzik: halálban, éjben vártam én, s fölkelt a nap rám véled. Te rólad ömlik rám a fény, a béke, boldog élet. Ez nem valami kegyeskedő túlzás, ez a hétköznapok valóságában lesz tapasztalat mindazoknak, akik mellé odalép így az Úr Jézus, mint a két ember és a férfi mellé is, akik nem küldik el őt maguktól, hanem legalább elgondolkoznak azon, amit ő mondott, sőt, komolyan is veszik, és eljutnak oda, hogy noha sok nyomorúság vesz körül bennünket, mégis minden okunk megvan a reménységre, az örömre, arra, hogy békességünk és nyugalmunk legyen ebben az életben, sőt, még a halálunk után is, mert van valaki, akire számíthatunk, aki mindig igazat mond, aki az ígéreteit megtartja, akinek mi fontosabbak vagyunk, mint ő maga, mert önmagát is oda áldozta mi életünk. És így lehet nyomorúságok között is boldog ez a rövid földi élet, és így tölthetjük el vele majd az örökké valóságot, az örök életet is. Ha Isten segít minket, holnap meg a következő estéken erről lesz majd szó. Holnap este arról szeretnék beszélni, hogy tette lehetővé Jézus azt, hogy ez az igazi élet, amelyik túlél minket, túléli a biológiai halálunkat is, ez a miénk lehessen. Köszönöm a türelmet.